Úgyhogy én azt hiszem, hogy nagyon nagy meglepetés várható. Úgyhogy fogadjuk szeretettel az óvoda egyesületet és a szülőket. Köszönöm szépen! Bemutatkozni egy kis műsorral. Hát most fogunk először debutálni, úgyhogy szíveskedjenek nekünk a csetléseket, bontásokat elnézni, de úgy döntöttünk, hogy megpróbáljuk mi is fokozni azt a vidám, természetes hangulatot, ami már eddig itt volt. Mi nem a zene és a tánc nyelvén, hanem a szavak, a versek nyelvén szeretnénk ehhez a hangulathoz hozzájárulni, és ebben megköszönni segítő támogatásukat ilyen módon is. Szeretném elmondani, hogy egy színes kis versokat állítottunk össze, mégpedig olyan felnőtteknek, gyerekeknek, felnőtteknek, gyerekekről szóló kis versekkel, mégpedig olyan kortárs költőkkel, mint Kukorelli Endre, Ransburg Jenő, ugye alképpen pszichológus is volt, Németh Krisztina Kisottó, és mindjárt nézem még a puskámat, Oravec Imre. Ők azok a csodálatos költők, akikkel meg tudták őrizni a gyermeki lelkületüket, ismerik a gyerekek érzés és gondolatvilágát, és olyan vágyal tudják megjeleníteni a versekben a gyermeket, ahogy az igazából az óvodáskorú gyerekre jellemző. Ebből szeretnénk most mi gyerekek egy kis ízelítőt bemutatni, és miután a kisgyerekek az első legfontosabb tapasztalatokat a családban szerzik meg, az ott tapasztaltakat, az ott tapasztalt élményeket fogalmazzák meg magukban az ő sajátos kis gondolataikat, tehát most a családi tapasztalatokban szerzett ismereteket szeretnék az első blokunkban elmondani. Tessenek nagyon figyelni, mert úgy gondoljuk, hogy nagyon tanulságosak. Anyu mindig azt mondja, hogy nézzek a lába elé, különben elestek. Nézek anya lába elé, nézek apa lába elé, nézek a nagypapa lába elé, nézek a nagymama lába elé, nézek Imi lába elé, nézek Pisti lába elé, nézek Pami lába elé, nézek a Marci lába elé, csak az én lábam elé nem nézek, különben elesek. Azt mondja, szabad csúnyán beszélni, mert aki csúnyán beszél, annak 1 forintot kell adnia anyának. Anya sohasem beszél csúnyán. Viszont már sok 1 forintosabb a napát. Induljak a szobámba rajzolni valamit, vagy vagdossak? Na ez az, amit a legjobban unok. Hát mi vagyok én, egy művész, vagy egy olló? Miért nem mondják meg, hogy csókolózás lesz, vagy ehhez hasonló? Amikor a mamám sminkel, nem szereti, ha zavarják, belehajol a tükörbe, összefirkálja az arcát. Legtöbbször rajta is hagyja. Nagyon elégedett vele, oldalról is vizsgálja, csupa szempille a szeme. De a mamám nem szereti, amikor meg én sminkelem, pedig nem is szólok neki, csak utólag látni lehet. Egyszer húzott nekem bajuszt, az oviban farsankor, megkérdeztem tőle, ha tud magának, miért nem rajzol. Anyu máshogy Erzsi, apu máshogy Pista, nagymama máshogy Özsi, nagypapa máshogy Imre, rohon
Postás bácsi, másképp Laci, másképp mindenki más. És majd érdekesünk. Te vagy amikor elérkezik a 3 éves kor, bekerülnek a gyerekek az óvodába. Hát az óvoda egy teljesen új világ a gyerekek számára, sok-sok tapasztalattal, sok-sok élménnyel. Persze, ezáltal nem csak a kis gondolkodásuk fejlődik és az értelmeik, hanem egyre bölcsebbek is lesznek, és el tudják mondani mindaz gyereknyelven, amit az óvodában átéltek, tapasztaltak. A következő kis blogban ezt jelenítjük meg a versek által. Most sírok. Itt vagyok, vagyok. Sírok, és nem törlöm le a könnyemet. Hadd lássák, én is szenvedek. S hiába dobják ide a labdát, nem burítom vissza, nem lehet. Így fogok ülni a széken estig, s a mesét se hallgatom. Se tetszik. Sírok, s csak a nagy fehér ajtót nézem, ahol anyu elment, és eljön értem. S rájöttem, hogyha nagyon mereven, sokáig nézem azt a díszítést az ajtókereten, megelevenedik, színes mesévé válva, ott a hófehérke és a vasórú bába, meg a torkos farkas, ahogy rátámad a nagymamára, aki úgy reszket a félelemtől. Azt játszom, mindjárt engem is bekap, olyan jól tudok sírni ettől. Sírok. Ha itt lenne velem anyu, vagy legalább a nagymamám. Sírok, sírok, és nem szól senki egy szót se rám. Miért nem kérdezik meg, miért sírok? Úgysem mondanám meg ám. Óvó néni otthona, óvó konyhában, óvó ételt főz, óvó néni. Óvó szobában, óvó könyvet olvas, óvó bácsi. Óvó folyosónál, óvó fogas, óvó fürdőszobában van az óvó WC. Óvó virág, óvó cserében, óvó idő, mutathat óvófalon, óvó függöny lógat, óvó fogason, óvó tányérból, óvó tértiszik az óvó cica, óvó hangon beszél, óvó bácsi, óvó nénivel, óvó puszítan, óvó néninek, óvó bácsi, óvó gólyokozat, óvó gyerekeket. Rengeteg kisfiú jár az óvóban, aranyosak, nem játszanak velem, mind szerelmes belém van, amelyik nem velem, hanem mit tudom még mivel. Honnan tudjam? Üvöltenek, mint a vadállat, mint a fába szokott fészek, nincs eszük. Sokszor nem is tudom, melyikben legyek szerelmes. Melyikben nem, melyik. A játékban az az igazságos, hogy bármi lehetek. Ha akarom orvos, ha akarom beteg, ha akarom kalauz. A játékban csak az nem igazságos, ha mellém is éppen az akar lenni, ami én. Olyankor folyó leszek, kilépek a medremből, és mindenkit elöntök. Az orvost, a beteget és a kalauzt is. Csak éppen Máriót nem tudom elönteni, mert ő olyankor mindig hajó lesz. Ez az, ami a játékon nagyon nem igazságos. A lányoknak milyen van? Tegnap óta tudom. Elkülesték Zsoltiba. A kulcsukon. Nem érdekes. A dolgokat ők ülve végzik el. És jó, hogy a Zsoltival mi állva szoktuk. És van mivel? Mário azt mondta, hogy régen, amikor az apja meg az anyja elváltak, ő egy kutyát kapott ajándékba. Megkérdeztem a papát, hogy velük mi van.
de azt felelte, hogy ők nem válnak el soha, mert annyira szeretik egymást. A kutyát már meg sem említhettem. Nagyon szépen köszönjük, hát eddig tartott a mi kis műsorunk. Reméljük, hogy vidámságot tudtunk vele szerezni, és további jó szórakozást kívánunk mindenkinek. Köszönjük!